most megpróbálunk egy picit eligazodni a robotika világában, és elmesélni önöknek, hogy hogyan néz ki egy magyar bajnokság és egy nemzetközi megmérettetés. Mert arról van szó, hogy a Jászapáti Gróf Széchenyi István Katolikus Általános Iskola és Gimnázium csapata megnyert itthon egy bajnokságot, és azzal kvalifikálta magát Észtországba, Tallinnba, ahol hát ismét szép eredményeket érnek majd el. Vagy Sumo kategóriában, és erről a sumo robotról már korábban egyébként itt a Családbarátban is beszéltünk, itt láthatják. Itt pedig a megálmodóik, a tervezőik, Ádám Zalán, Forgács Benedek Flórián és Fülöp Bence a vendégeink, és a felkészítő tanár Fülöpné Kovács Krisztina, Jászapáti Gróf Széchenyi István Katolikus Általános Iskola és Gimnáziumból. Isten hozott titeket. Meséljetek erről az egész élményről, ugye a magyar bajnokságot is megnyertétek. Hogyan nézett ki ez az egész, és ezzel kvalifikáltátok magatokat ugye a tallini megmérettetésre, ami majd évvégén lesz, ugye? Így van, hát a decemberben megyünk Tallinnba, és hát igazából nagyon izgulunk, meg már kezdünk készülni. Ugye ez azért egy nagyon nagy verseny lesz nekünk is, úgyhogy igen, többiek is nagyon izgulnak már. A sumo kategória mit jelent, ha valaki ezt nem ismeri? Hát a sumo kategória, ugye ott 2 darab robot van, azok harcolnak egymás ellen, és itt az asztalon látszódik 2 darab sumo robot, és ugye harcolnak egymás ellen egy fekete körön, a pályaszíne ugye fekete alul, és amelyik hamarabb kilöki a másikat, az a roboté a pont. Ugye, így kapcsolódik a sportákhoz, innen kapta a nevét Krisztina. Egyébként jól foglaltam össze, igyekeztem, hogy így átlátni ezt a struktúrát, a kvalifikációs rendszert, tehát hogy végül is a magyar bajnokság volt, és akkor ebből jön a nemzetközi megmérettetés. Hogyha ezt így valahogy párhuzamba állítjuk, vagy így az arányokat próbáljuk megnézni, akkor ott hány versenyző indul, mi az, amiben más mondjuk a keretrendszer ennek a versenynek, és akár a feladatok tekintetében is mi az, ami változik? A tallini verseny a tavalyi évben úgy nézett ki, hogy közel 3000 versenyző volt, és mi vonalkövetéses kategóriába mentünk, és a 14 év alatt a kategóriában lettünk 7-ek. A magyar bajnokságban pedig most Zalánék nyerték meg a vonalkövetéses kategóriát 14 év alatti kategóriába, és a Robotex versenynek idén rendeztek meg először magyarországi fordulóját, és az lett a magyar bajnokság, és azt én férjem, Fülöp Ferenc, illetve Forgács Benedek nyerte meg, illetve a második helyezés a Fülöp Bence és Mihály Andris érte el, és ők a Benék jutottak így ki sumo kategóriába Tallinnba, úgyhogy a sumo kategóriával is tudunk kimenni Tallinnba, meg a vonalkövetéses kategóriával is. A szumóról már hallottunk, tehát azt ugye nagyjából el tudjuk képzelni, még ha valaki nem is látott, hogy elmeséltétek. A vonalkövetés az mit jelent, hogy bizonyos szenzorok érzékelésével pályán tartja magát a robot, vagy ennél azért még komplexebb? Hát nagyjából így van. 2 darab szenzorunk van, ami nézi ugye a színt. És amit itt látunk, ez az? Igen, itt a hátsó. Itt a 2 szenzor, és akkor... Igen, és középen fut a vonal, aztán egy fehér alapú pályán azt a fekete vonalat követi a robot, ugye. A között megy, azt követi ugye 2 színszenzorral. Úgyhogy így van. És mi a legnagyobb álmotok, mivel szeretnétek foglalkozni, miben tud segíteni nektek a robotikában való versenyzés és dolgozás? Mehetünk itt sorban nyugodtan. Hát én gondolkoztam már járműmérnök pályán is, és itt a robotok nagyon jó lehetőséget adnak a gyakorlásra, ugyanis a súlyelosztás, a robotnak a felépítése nagyon sok részben meghatározza a versenyt, és ugye minden szabályzathoz külön robotot kell építeni, úgyhogy ez egy nagyon jó út a fejlődésre. Ugye alkalmazkodni kell a szabályokhoz mindig. Hát én is valami hasonló pályába szeretnék gondolkodni, még nem döntöttem el, mert ugye hát nekem még van azért időm gondolkodni. Hát mindenkinek van itt, srácok, nektek meg higgyetek el, van bőven. És Benedek, neked személy szerint hogyan alakult az, hogy ilyen szinten megy már a programozás és a robotépítés? Hát mi 3 éve költöztünk Jászapátira, és akkor iratkoztam be ugye a gimnáziumba, és láttam, hogy van robotika szakkör, és akkor megelmentem megnézni. Megtetszett, aztán most így foglalkozok vele. Még nem tudom, hogy
hova szeretnék tovább tanulni, vagy mit szeretnék csinálni. Ez most tetszik. De a laikusok számára, akik mi vagyunk, mondjátok el, hogy mik az alapja. Tehát van egy része, ami az építés, a fizikai megépítés a robotnak, és akkor gondolom van egy része, ami meg a programozás. És akkor így tehát ennyiben mindenképpen egy komplex rendszerekről van szó. Úgy épül fel az egész, hogy van egy ötlet, megpróbáljuk minél jobban azt az ötletet megvalósítani az építésben, több konstrukciót kipróbálunk, több prototípus van általában, és akkor a legsikeresebbet kezdjük el programozni. Programozás is, minden robotot ugye máshogy kell felprogramozni. Erre is vannak különböző taktikák, praktikák, és akkor utána van a tesztelés, tehát minél többet tesztelünk, annál többet tudunk fejleszteni a roboton, mind programozásban, mind építésben. Hány munkaóra, vagy hét, vagy nap van egy ilyen robot kialakításában, amíg stabil lesz és üzemképes? Általában én ilyen 2-3 hétre tippelnék. És a 2-3 hét alatt ilyen 3-4 óra körülbelül. Meg hát azért feszültségkezelés, csapatépítés, összecsiszolódás nem, tehát azért kicsit biztos Tudod, meg kell csapaton belül is harcolni A egymással. pizzázás, a közös pizzázás például nagyon jól össze tudja kovácsolni a csapatot. Én még nem hallottam olyat, aki nem szereti. Srácok, pizza jöhet? Úgy tudom, hogy valamelyikőtök már készített is pizzát. Így van, Vagy ez mindhárman. egy tév Hát hír? nem, szoktunk a pizzasütésben segíteni otthon, és akkor mindenki azt akar rá, amit szeretne. Na akkor gyertek, csatlakozzatok Szerintem velünk Laci is a konyhába. megengedi Pluhár László, hogy ezt Egy-két megtegyétek fortét is. lehet, hogy még elleshetsz Krisztina, te te is is itt. gyere velünk, meg srácok ti is. Közös pizzázásra invitálunk mindenkit. Hát már szép számmal elkészültek, de hát ez soha nem ér véget, László. Ez így van. Mennyit tudsz egy nap, akár mondjuk ilyen kis kemencében, egy személyes kis pizza kemencében készíteni? Mi volt a rekord? Vagy nem számolod Hát ez ezt? egy óránként 18-20-at lehet benne sütni, hogyha valakinek mondjuk jó a kézügyessége és ügyesen feltételez. Egyébként a pizzára visszatérve, hogy többször megkérdezték, hogy mennyi pizzát eszek úgy nagyjából, hogy folyamatosan mondom, hogy hát van olyan nap, amikor csak egyszer eszek pizzát. Olyan is Egy előfordul. nap. Hát kóstolás nélkül egyébként is mondják, hogy nincs olyan szakácsséf, aki nem kóstolja az ételét, az nem is tudja, hogy mit készít. Ja, így van, és a tésztát fontosan eldőznék elő, hogy milyen az állapota, úgyhogy Meg nyújtunk mindig is. kitalálsz valami új feltételt, a srácok közben meg tudják ezeket kóstolni, amiket kirakta, és nyugodtan beszélj róla, hogy melyik milyen feltéttel van ellátva, Jó. ami itt van a konyhapultban. Természetesen meg tudják bármiket kóstolni. Fiúk, nyugodtan akkor Igen, meg ragadjatok kihűlés az szeleteket. már nem az igaz. Igen, Van nem paradicsomos olyan. alap, amik most legutóbb készült, azon gomba van paradicsom, egy kis baby Jó, mozzarella. kézzel essetek neki, ne legyetek Tépjétek szélesek, szét mint őket. hogyha otthon lennétek egész Akkor van nyugodtan. amelyik italis fűszerkeverékes alapon, egy kicsit kolbászkrém, és ami vannak ilyen szalámi. Igen, ez a tradicionális margarita, amire ott a fiatalember rányult, és akkor van ott az a cukkin is, az például indiai fűszeres alap. Azt javaslom, hogy kóstoljátok, mert az is nagyon nagy zseni. Ez a nápolyi stílusú Ízvilágra. pizza, ugye, hogy ez ilyen pufi. Hát ezt úgy hívják, hogy ezt egy kontemporániás, új hullámos pizza, mert a tradicionális nápolyi pizza, azt ez kiáfóval nyújtják, direkt tésztával, laposabb az abroncs, ez És a szélre másképp ilyen. van. Igen, Így igen, van, egy ez vékonyabb, tipikus. mint a Damikélébe, hogyha valaki látott már Damikéléni pizzát, ahol 340 grammos vagy 320 grammos hatalmas nagy rotedik árókat sütnek, és ez az új hullámos pizza, ennek van most a legnagyobb divatja amúgy, hogy, Igen, egyre több helyen és még ezt, ilyet egyébként látni. ezt a legnehezebb elkészíteni, és pontosan az olyan lágy tésztával kell dolgozni. Na, beszéljünk még egy picit a pizza Achilles sarkáról, ez pedig nem más, mint a szállítás. Talán nincs még egy olyan étel a világon, amit annyit szállítanak házhoz, és ami annyira kevéssé bírja egyébként a szállítást, mint a pizza. Mert amint bekerül, hiába mondjuk oké, még meleg, de rá csukják, Az a kész, jó hírem dunst van, és vége. az a jó hírem, hogy a Cassilónak van is olyan lisztje, amit kifejezetten házhoz szállítós pizzához van. Mindenre A, megvan. a malmok úgy készítették el a hőrőmester úgy készítette el a tésztát, hogy egy 3 percig sül, tehát tovább sül 2 percnél, ezáltal még ropogósabb lesz a tészta, és az viszont már nem esik össze, nem gumisodik le, tehát megőrzi azt, olyan, mintha frissen vennéd Ilyen ki pizza szinte. őr, mint tegnap a Hát, vízről, tudod. Krisztina, Most szerintem közben- nyugodtan csatlakozz te is a srácokhoz. Fiúk, jó a pizza? Tökéletes. Szerintem ezt mi is tesztelni fogjuk, Barbie, azért ne bízzuk a Már alig véletlenre, várom, hogy senki eldobjam a másra. tabletet, és- Önöktől most valahol elköszönünk, ahol még maradt egy szabad kamera. Igen, és holnap viszont visszatérünk Barbival, és ismét lesz családbarát. Ma pedig a Dunán még családi kör, úgyhogy maradjanak velünk. Holnap pedig Lackfi János is érkezik hozzá.